Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jai Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jai Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jai Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jai Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Reading Shri Chaitanya Charitamrita, Adi-lila, Chapter 4, texts 29 and 30. Shri Chaitanya Charitamrita, Adi-lila 4. fejezetéből olvasok 29. és 30. vers. Mo Vishai Gopiganyera Upapati Bhave Yogamaya Kariveka Apana Prabhave Amihana Janita Najane Gopigana Johara Rupa Gune Tunhara Nitya Haramana Mo Vishai Gopiganyera Upapati Bhave Yogamaya Kariveka Apana Prabhave Amihana Janita Najane Gopigana Dunhara Rupa Gune Dunhara Nitya Harimana Mo Vishai Gopiganyera Upapati Bhave Yogamaya Kariveka Apana Prabhave Amihana Janita Najane Gopigana Dunhara Rupa Gune Dunhara Nitya Harimana
Vishaye. On the subject of me. A rólam szóló témám. Gopi Ganera of the Gopis. Gópiknak. Upapati of a paramour. Egy szeretőnek. Bhave in the position. A helyzetében. Yogamaya. Lord Krishna's internal potency. Jogamája az Úr Krishna belső energiája. Kaliveka will make. Tenni fog. Apana her own. Saját. Prabhave by the influence. Befolyása által. Amiha I. Én. Najani shall not know. Nem fogom tudni. Taha that. Azt. Najani will not know. Nem fogják tudni. Gopigana the gopis. A gópik. Dunhara of the two. A kettőnek. Rupa Gune, the beauty and qualities. Szépség és a tulajdonság. Dunhara of the two. A kettőnek. Nitya, always. Mindig. Hare, carry away. Elviszi. Mana, the minds. Az elméket. Translation. The influence of Yogamaya will inspire the gopis with the sentiment that I am their paramour. Neither the gopis nor I shall notice this, for our minds will always be entranced by one another's beauty and qualities. Fordítás. A gópikban jogamája hatása kelti majd azt az érzést, hogy a kedvesük vagyok. Hát sem a gópik nem veszik észre semmit, mert elménket örökké elbővölik majd a másik tulajdonságai és szépsége. Purport. In the spiritual sky, the Vaikuntha planets are predominated by Narayana. I'm not doing the first purport. A lelki világban a Vaikuntha bolygókon Narayan uralkodik. His devotees have the same features he does, and the exchange of devotion there is on the platform of reverence. Baktai ott ugyanolyan vonásokkal rendelkeznek, mint ő, az ottadó kapcsolat pedig a tisztelet szintjén áll. But above all these Vaikuntha planets is Goloka, or Krishna Loka, where the original personality of Godhead Krishna fully manifests his pleasure potency in free loving affairs. Mindezen Vaikuntha bolygó felett azonban ott van Goloka, Krishna Loka, ahol Krishna, az eredeti istenség személyisége, kötetlen szerelmi viszonyaiban teljes mértékben megnyilvánítja a gyönyör energiáját. Since the devotees in the material world know almost nothing about these affairs, the Lord desires to show these affairs to them. Mivel az anyagi világban a bakták szinte semmit sem tudnak ezekről, az Úr arra vágyik, hogy feltárja előttük e kapcsolatokat. In Goloka Vrindavan there is an exchange of love known as Parakiya Ras. Goloka Vrindában van egyfajta kölcsönös szeretet, amelyet Parakiya Rasának neveznek. It is something like the attraction of a married woman for a man other than her husband. Olyasmi ez, mint amikor egy férj és nő egy másik férfihez vonzódik. In the material world, this sort of relationship is most abominable because it is a perverted reflection of the Parakiya Ras in the spiritual world, where it is the highest kind of loving affair.
Az anyagi világban az én kapcsolat rendkívül gyalázatos, mert ez a lelki világ parakéraszának torz tükörképen, ahol ez a parakérasz a legmagasabb szintű szerelmi viszony. Such feelings between the devotee and the Lord are presented by the influence of Yoga Maya. Az ilyen érzések a bakta és az Úr között Yoga Maya befolyásának hatására jelentkeznek. Bhagavad Gita states that devotees of the highest grade are under the care of Daiva Maya or Yoga Maya. Mahatmanastamam Partar Daivim Prakritimashita. Bhagavad Gita kijelenti, hogy legmagasabb szinten álló baktákról a Daiva Maya, azaz Yoga Maya gondoskodik. Mahatmanastamam Partar Daivim Prakritimashita. Those who are actually great souls, Mahatmas, are fully absorbed in Krishna consciousness, always engaged in the service of the Lord. Akik valóban nagy lelkek, Mahatmák, azok teljesen elmennek a Krishna tudatban, és mindig az Úr szolgálatában mélyednek. They are under the care of Daivi Prakriti or Yoga Maya. Ők a Daivi Prakriti és Yoga Maya felügyelete alatt állnak. Yoga Maya creates a situation in which the devotee is prepared to transgress all regulative principles simply to love Krishna. Yoga Maya olyan helyzetet teremt, amelyben a bakta kész megszegni minden szabályt, csak hogy Krishnát szeretesse. A devotee naturally does not like to transgress the laws of reverence for the Supreme Personality of Godhead, but by the influence of Yoga Maya, he is prepared to do anything to love the Supreme Lord better. Egy bakta természetesen nem szereti eltárni az Istenség legfelsőbb személyisége iránti tisztelet törvényeit, de Yoga Maya hatására bármit kész megtenni, hogy jobban szeretesse a legfelsőbb Urat. Those under the spell of the material energy cannot at all appreciate the activities of Yoga Maya, for a conditioned soul could hardly understand the pure reciprocation between the Lord and his devotee. Azok, akiket az anyagi energia varázsa tart fogva, egyáltalán nem képesek felfogni Yoga Maya tetteit, hiszen a feltételekhez kötött lélek aligha érteti meg az Úr és baktája közötti tiszta kapcsolatot. But by executing devotional service under the regulative principles, one can become very highly elevated and then begin to appreciate the dealings of pure love under the management of Yoga Maya. A szabályok szerint jogdaló szolgálat végzésével azonban az ember nagyon magas szintre emelkedhet, és akkor felismeri majd a Yoga Maya irányítása alatt álló tiszta szeretet jellemezte tetteket. In the spiritual loving sentiment induced by the Yoga Maya potency, both Lord Krishna and the damsels of Vraja forget themselves in spiritual rapture. A Yoga Maya energiája keltette szeretetteljes lelki érzelmekben mind az Úr Sri Krishna, mint Vraja leányai megfeledkeznek magukról lelki elragadtatásukban. By the influence of such forgetfulness, the attractive beauty of the gopis plays a prominent part in the transcendental satisfaction of the Lord, who has nothing to do with mundane sex. A felejtés hatására a gopik vonzók szépsége kimagasló szerepet játszik abban, hogy az Úr, akinek semmi köze sincs az anyagi neműséghez, transzcendentális örömet érez. Because spiritual love of Godhead is above everything mundane, the gopis superficially seem to transgress the codes of mundane morality. Mivel az Isten iránti lelki szeretet felett áll mindennek, ami anyagi, felületesen szemlélve úgy tűnik, a gopik áthágják a világi erkölcs szabályait. This perpetually puzzles mundane moralists. Ez örök fejtörést okoz a világi moralistáknak. Therefore, Yoga Maya acts to cover the Lord in his pastimes from the eyes of mundaners, as confirmed in the Bhagavad Gita 7:25, where the Lord says that he reserves the right of not being exposed to everyone. Yoga Maya éppen ezért elrejti az Urat és ketteléseit az anyagi gondolkodás emberek szem elől. The acts of Yoga Maya make it possible for the Lord and the gopis in loving ecstasy to sometimes meet and sometimes separate. Yoga Maya működése lehetővé teszi az Úr és a gopik számára, hogy szerető extázisukban néha találkozzanak, néha pedig elváljanak. These transcendental loving affairs of the Lord are unimaginable to empiricists involved in the impersonal feature of the Absolute Truth. Az Úr transzcendentális szerelmi kapcsolatai elképzelhetetlenek az empirikus gondolkodók számára, akik az abszolút igazság személytelen arculata felfogásának próbálják. Therefore the Lord himself appears before the mundaners to bestow upon them the highest form of spiritual realization and also personally relish its essence.
Ezért az Úr maga jelenik meg a világi gondolkodás emberek előtt, hogy a lelki megvalósítás legmagasabb szintű formáját adományozza neki, és személyesen is megízlelje annak eszenciáját. The Lord is so merciful that He Himself descends to take the fallen souls back home to the kingdom of Godhead, where the erotic principles of Godhead are eternally relished in their real form, distinct from the perverted sexual love, so much adored and indulged in by the fallen souls in their diseased condition. Az Úr olyan kegyesen nyíl maga szával, hogy hazavigye az elesett lelkeket Isten országába, ahol Isten szerelmi elvei örökké valódi formáiban tapasztalhatók meg, amely merőben eltér attól az eltorzult érzéki szerelemtől, amelyet az elesett lelkek beteg állapotunkban rajonganak, és amelynek olyannyira a rabjai. The reason the Lord displays the Radhastami is essentially to induce all the fallen souls to give up their diseased morality and religiosity, and to attract them to the kingdom of God to enjoy the reality. Az Úr alapvetően azért mutatja be Radhastamit, hogy az elesett lelkeket beteg erkölcsük és vallásosságuk feladására késztesse, és megébreszte bennük a vonzódást Isten királysága iránt, hogy a valóságot élvezzék. A person who actually understands what the Radhastami is will certainly hate to indulge in mundane sex life. Aki valóban megérti, mi a Radhastami, az minden bizonnyal irtózni fog az anyagi élettől. For the realized soul hearing the Lord's Radhastami through the proper channel will result in complete abstinence from material sexual pleasure. Ha megvalósított lélek megfelelő csatornán keresztül hall az Úr Radhastamijáról, akkor ennek eredményeként teljes mértékben tartózkodik az anyagi nemi örömöktől. Translation again. The influence of Yoga Maya will inspire the gopis with the sentiment that I am their paramour. Neither the gopis nor I shall notice this, for our minds will always be entranced by one another's beauty and qualities. A gópikban Yoga Maya hatása kelti majd azt az érzést, hogy a kedvesük vagyok. Ezt sem a gópik nem veszik észre, sem én, mert nem minket örökké elbővülik majd a másik tulajdonságai és szépsége. Namaste Saraswati Devi Guruvani Charani Yevishesha Shivani Vaskricha Dishitarini Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanshakopatunyascha Kripa Sindhunyeva Patitam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. In these verses, the Lord is describing the nature of His internal potency, Yoga Maya. Ezekben a versekben az Úr leírja a belső potenciáljának, Yoga Májájának a természetét. One must understand the difference between the internal potency and the external potency. Meg kell értenünk a különbséget a belső és a külső potenciák között. Vishnu Shakti Para Kuta Kshejiga Tata Para Abhijikarma Samyana Tir Shakti Vishate. It is described that potencies of the Supreme Lord are summarized in 3 categories. Legfelsőbb Úrnak a potenciái 3 kategóriára osztható. They are the spiritual energy, which is full of knowledge. Lelki energia, mely tele van tudással. It is the living entities who all belong to the spiritual energy. They can come under the influence of the third energy. És az élő lények, akik bár eredetileg a lelki energiához tartoznak, de az anyagi energia hatása alá kerülhetnek. Which is Maya, which is visible in fruitive activities. Ez a harmadik potencia mája, amelyik a gyümölcsöző cselekedetek formájában látható. So the Supreme Lord has unlimited potencies. These 3 potencies are described in this verse. Legfelsőbb Úr végtelen potenciákkal rendelkezik, a 3 potenciáját leírja ez a vers. The Lord has, in His internal potency, here manifest the
what is called the Sandini potency, the Samvit potency, and the Hladini potency. Belső potenciájában kinyilvánítja a Sandini, a Samvit és a Hladini potenciát. The Sandini potency is that potency which sustains everything in existence. Sandini az a potencia, amelyik mindent fenntart, ami létezik. The Sandini potency, our predominating deity of the Lord Sandini potency is Lord Balaram himself. A Sandini potenciának az uralkodó istenség az Úr Balaram saját. And from Lord Balaram comes all the form of the spiritual world, all the forms of the spiritual world. És az Úr Balaramból nyilvánul meg a lelki világ összes formája. The Samvit potency is Krishna's knowledge, the potency of knowledge. Samvit pedig Krishnának a tudás potenciálja. But sometimes the word cognizance is used. Vagy a tudatosságot használják néha. It is that potency when displayed in the spiritual world which brings the living entities to know what is their relationship with Krishna. És ez a potenciál a lelki világban azt a tudást adja az élőlényeknek, hogy mi a kapcsolatuk Krishnával. Therefore it is also known as sambandha, relationship. Ezért úgy is nevezik, hogy szambandha vagy kapcsolat. What do the devotees in the spiritual world know? Mit tudnak a bakták a lelki világban? Balaram knows Krishna as his brother. Balaram úgy tudja, hogy Krishna testvére. Krishna knows Radharani as his paramour. Krishna úgy tudja, hogy Radharani a szeretője. Yashoda knows Krishna as her son. Yashoda úgy ismeri Krishnát, mint a fiát. And this is the perfection of Samvit potency, the knowledge which establishes that relationship with Krishna. Ez a Samvit potenciálnak a tökéletessége, ami megalapozza a kapcsolatot Krishnával. And then there is the Hladini potency, which is personified by Srimati Radharani. És utána ott van a Hladini potencia, amelyiket Srimati Radharani testesít meg személy. That is Krishna's pleasure potency. Ez pedig Krishnának a gyönyör potenciája. Krishna wants to enjoy, and he is the supreme enjoyer. Krishna is not interested in anything of this material world. Krishna élvezni akar, és ő a legfelsőbb élvező, és nem érdekli semmi, ami ebből az anyagi világból. Only that which is completely spiritual can give Krishna pleasure. Csak az adhat Krishnának örömöt, ami teljesen lelki. As explained in so many verses in the Srimad Bhagavatam, how the Lord is never affected by material qualities. Srimad Bhagavatamban sok versben látjuk azt, hogy el van magyarázva, hogy az Urat nem befolyásolja az anyagi tulajdonság. It says that in this verse it says that the Lord is never affected or influenced by material qualities, even though we may come in contact with them. Azt mondja, hogy az Urat soha nem befolyásolják az anyagi minőségek, még akkor is kapcsolatba kerül velük. Similarly, those who take shelter of the Lord, they will also not be influenced by material qualities. És azok, akik menedéket tesznek az Úrnál, azokat sem befolyásolják az anyagi tulajdonság. So Krishna cannot be influenced by anything material. Krishna semmi anyagi dolog nem tudja befolyásolni. If we want to awaken Krishna's pleasure, we must understand that the only thing that can awaken Krishna's pleasure is something which is the internal potency of the Supreme Lord. És hogyha Krishna boldogságát akarjuk előidézni, akkor még értetjük, hogy semmi más nem tudja előidézni, mint az ő transzendentális potenciáját. Just as we quoted in last time, the verse by Prahlad Maharaj, where he says the Lord is pleased only when one has unflinching, unalloyed devotion to Him. Itt idéztük a múltkor azt a verset Prahlad Maharajtól, hogy az Úr csak akkor elégedett, hogyha valakinek vegyítetlen és szűnni nem akar odaadása van iránta. You cannot please the Supreme Lord even if you become an expert Brahmin. Nem tudod kielégíteni a legfelsőbb Urat akkor is, hogyha jártas brahmana leszel. Or become advanced in etiquette or vast learning. Vagy az etiketben, vagy a tanulásban nagyon előre haladott leszel. Nor by austerities or by accepting vows. És nem lehet lemondásokkal vagy fogadalmakkal sem elégedett. Nor by chastity or great sacrifices. És nem lehet hűséggel vagy nagy áldozatokkal. None of these things can awaken the pleasure of the Lord. Ezek közül egyik sem idézi elő az Úr boldogságát. Krishna is pleased only when one has unflinching, unalloyed devotion to Him. Csak akkor elégedett Krishna, hogyha szüntelen és egyítetlen adásunk iránt.
without such sincere devotional service, everything else done is simply a show. És ilyen őszinte odaadó szolgálat nélkül minden, amit csinálnak, az csak egy bemutatás. So who can influence Krishna? Ki tudja befolyásolni akkor Krishnát? Only Krishna's devotee. Csak Krishnának a baktája. And who is the best influence? És ki a legjobb befolyás? We know that the best person who can influence Krishna, make Krishna bewildered, drive Krishna mad, make Krishna dance, make Krishna fall at her feet, is Srimati Radharani. Tudjuk, hogy az a személy, aki Krishnát meg tudja őríteni, és nem tudja venni, hogy táncoljon, vagy a lábaihoz boruljon, a Srimati Radharani. She is the personification of that potency, that pleasure potency, which makes pleasure to the Lord. Ennek az öröm potenciálnak, az adini potenciálnak a megszemélyesülése. Just as we said that we quoted in the verse that not by chastity nor by setting vows can one please the Lord. Hogy idéztük ezt a verset, hogy hűséggel vagy fogadalmakkal nem lehet az Urat elégedetté tenni. Here we see in this verse, Srila Prabhupada is talking about how Yoga Maya creates a situation where married women are going and they're meeting with Krishna and having conjugal loving affairs with Krishna. Látjuk, hogy Srila Prabhupada leírja, hogy Yoga Maya olyan helyzetet teremt, hogy ezek a házas nők elmennek és találkoznak Krishnával, és szerelmi kapcsolatba kerülnek. It appears that they've given up all of their chastity. Úgy néz ki, mintha az összes szemérmességet feladták volna. They have husbands, apparently they have husbands, have children. Látszólagosan van férjük, gyerekük. But when Krishna plays his flute, they leave them all behind and they go to the forest to meet with Krishna. De amikor Krishna fuvolószóját meghallják, akkor mindent hátra vágyva mennek az erdőbe. And the gopis are also under great pressure because they always have to hide their deep affection for Krishna. És gópik is nagy nyomás alatt vannak, mert mindig el kell rejteniük, eltitkolniuk a mély vonzalmukat Krishna iránt. They have to hide it because certainly it is immoral to go to the forest or to go and to meet with another man besides one's husband. El kell, hogy rejtsék, mert nyilvánvalóan erkölcstelen dolog, hogy valaki mással találkozzanak itt a férjükkel. Prabhupada explains here that the mundane moralists, they simply cannot understand these affairs of the spiritual world. Prabhupada azt mondja, hogy a világi moralisták nem tudják egyszerűen megérteni a lelki világnak ezeket a kapcsolatait. They can never understand who is actually Srimati Radharani and how it is that she pleases the Lord. Soha nem tudják megérteni, hogy ki Srimati Radharani és hogyan tudja elégedetté tenni az Urat. Real chastity means to know that every living being belongs to Krishna. Krishna is the husband and everyone is the wife of Krishna. Az igazi hűség azt jelenti, hogy mindenki Krishnához tartozik, ő a férj, és mindenki az ő feleség. And everyone is meant to be enjoyed by Krishna alone. És mindenkinek az a rendeltetése, hogy csak Krishna élvezzen. Just like there is one pastime when Krishna apparently became very ill. Volt egy ilyen keftelés, mikor Krishna látszólag nagyon beteg lett. And he fainted, he lost consciousness. Elájult, elvesztette az öntudatát. My mother Jasoda, she was in great anxiety. She had to immediately find a way to revive her son from his fainted condition. És Jasoda mama nagyon elkezdett aggódni, és azonnal meg akarta oldani, hogy hogyan fogja a fiát feléleszteni. So Krishna appeared at the home of Mother Jasoda in another form as a mystic physician. És Krishna megjelent Jasoda a házában, mint egy másik formában, mint egy ilyen misztikus orvos. And he says that I am a physician and I've come and I can see that your son is very ill. Mondta, hogy én egy orvos vagyok, eljöttem és láttam, hogy a fiad nagyon beteg. It was Krishna himself, but in another form. Krishna saját maga volt, de egy másik formában. And he said that the only thing that can cure your son is that he must get water, which is carried from the Yamuna in a porous pot full of holes. And this water can only be carried by a completely chaste woman. És azt mondta, hogy a te fiadat csak úgy lehet megmenteni, hogyha Yamunából vizet hozunk egy olyan edényben, ami tele van lukakkal, és egy teljesen hűséges, szemérmes nőnek kell hoznia.
So you must find someone who is completely chaste and have that person go to the pot, go to the Yamuna to get this water with this porous pot. És azt mondta, hogy kell találnod valakit, aki teljesen hűséges, szemérmes, és őt elküldeni Yamunára, hogy ebben a Lukas edényben hozzon vizet. And only that water will be able to cure your son. Csak ez a víz tudja meggyógyítani a fiadat. Mother Jasoda was very frantic. She began to think, who's the most chaste women? Who are the most chaste women in Vrindavan? És Jasoda mama lázasan elkezdett gondolkodni, hogy ki a leghűségesebb nő Vrindavanban. And then she began to think that Kutila and Jatila, they're always talking about the unchastity of all these other young girls in Vrindavan. So they must be chaste. És mondatta, hogy Jatila és Kutila mindig arról beszélnek, hogy Vrindavan összes lánya hűtlen, úgyhogy ők biztos hűségesek. So then she decided, why don't we first try to go to Jatila and ask her if she will go and get some water to cure my son. És akkor mondta, hogy miért nem kérdezzük meg először Jatilát, hogy hozzon vizet, hogy meggyógyítsuk a fiamat. Because Jatila, she is the mother of Abhimanyu, who is apparently the husband of Radharani, and Kutila is her daughter. Mert Jatila Abhimanyunak az anyukája, aki látszólagosan Radharaninak a férje, és Kutila pedig a lánya. They're always suspecting that there's something going on that's not right between these young gopis and Krishna. És akkor ők mindig azt gyanítják, hogy valami történik a fiatal gópik és Krishna között, ami nem helyén való. So therefore it was assumed that because they're always pointing out the unchastity of all these gopis, they must be themselves very chaste. És akkor azt gondoltam, hogy ők állandóan erről beszélnek, hogy milyen hűtlen a többi gópi, akkor ők biztos hűségesek. So Jatila was asked, please take this porous pot and go to the Yamuna and please fetch some water and bring it so my son can be cured. És akkor Jatilát megkérték, hogy kérlek, menjen a Yamunára és hozzá vizet ebben a Lukas edényben a fiamnak, hogy meggyógyuljon. She was not very inclined to do it. Nem volt nagyon lelkes igazán. But Mother Jasoda was very desperate. De Jasoda mama nagyon elszánt volt. You must understand how Mother Jasoda feels for her son, especially when he is in need because of her maternal affection for Krishna. Meg kell értenetek, hogy hogyan érez Jasoda mama a fia iránt, főleg amikor szükséget szenved. She has these feelings of anugraha that she has to give protection to her son Krishna. Neki van ezt az anyagi ragaszkodása Krishna felé, hogy védelmet kell adni neki. Krishna is sick, I have to find a means to cure him. Hogyha Krishna beteg, akkor meg kell találnom a módot, hogy meggyógyítsa. If Krishna has run into problems in the forest with demons, I have to chant prayers for his protection. Hogyha Krishna valami démonokkal találkozik az erdőben, akkor imákat kell énekelnem a védelméért. If Krishna is exhausted from holding up a hill for so many days, I have to somehow find a means to get some food in his belly because he's losing so much weight that his belt is falling from his waist. És hogyha Krishna nagyon hosszú ideig tartottam azt a hegyet, akkor valahogy meg kell, hogy letessen, mert egyébként teljesen lefagy és leesik az öv a nevében. So Mother Jasoda, out of her maternal affection for Krishna, she's very desperate, and she was very convincing to Jatila. És Jasoda mama a szülői ragaszkodása miatt nagyon elszánt volt, és nagyon erősen meggyőzte Jatilát. So Jatila, she took this porous pot and she went down to the Yamuna and she placed it in the water and picked it up and all the water just came right through it. És akkor Jatila végül elment a Yamunához, belemártott az edényt a vízbe, kiemelte, és az összes víz kifolyt. And Mother Jasoda, out of her desperation, said, well then if Jatila cannot do it, then we must ask Kutila. És akkor Jasoda mama elkeseredésében azt mondta, hogy Jatila nem tudja megcsinálni, akkor kérjük meg Kutilát. And Kutila said, no, forget it, I'm not getting involved in this. És Kutila azt mondta, hogy hát felejtsük el, én ebben nem keveredek bele. She was actually very determined, she did not want to get involved. Nagyon eltökélt volt, hogy nem akar ebbe belekerülni. But again, Mother Yasoda's desperation defeated Kutila's disinterest, her desire to not be involved in this affair. De mégis Jasoda mamának az eltökéltsége felülmúlta Kutilának a vágyát, hogy ne keveredjen vele. So Kutila, she went also with this porous pot. She placed it into the Yamuna River, she picked it up and all the water came through. Akkor Kutila
Radha is kiment, és belemártotta az edényt a Yamunába, fölemelt, és mindent víz kifolyt. Now Mother Yasoda was desperate. Who could she find? Akkor Jasodama teljesen kétségbe esett, akkor most ki fog találni. And the physician said to Mother Yasoda, I know somebody who's very chaste. És akkor az orvos azt mondta Jasodának, hogy én ismerek valakit, aki nagyon hűséges. Why don't you ask Radharani to go to the river and get the water? Miért nem kéred meg Radharánit, hogy ő hozzon vizet a folyóról? So then they went before Radharani and they explained everything about it. They requested her to please go, take this porous pot and take it to the Yamuna River and carry the water for Krishna so that he can become healed. És akkor elmentek Radharányhoz, és elmagyarázták neki, hogy mi a helyzet, hogy el kéne vinni ezt az edényt, és megtölteni vízzel, és elhozni, hogy Krishna meggyógyuljon. And Radharani in her mind, she was thinking all the way towards the Yamuna River. She was thinking about Krishna. És Radharányi az elméjében, ahogy haladt a Yamuna felé, mindig csak Krishnára gondolt. Her mind was just simply absorbed in thought of Krishna, and she was praying, Krishna, please allow me to get this water so that I can cure you. And her mind was just always simply praying and pleading with Krishna to give her the ability to this water to cure you. És az elméje teljesen elmerült Krishnában, és csak azért imádkozott, hogy képes legyen elhozni a vizet, hogy meg tudja gyógyítani Krishnát. When she placed the water into the Jamuna, Krishna in the Jamuna touched the pot. And then when she lifted the pot, none of the water came out. And she held it in her hand. És amikor belemártott az edényt a vízbe, akkor Krishna nem volt a Yamuna folyóban, és meggyerítette az edényt, és így nem ért ki belőle a víz, amikor fölemelt. This water was brought by Radharani back to the physician and was given to Krishna, and Krishna immediately was cured and he came to consciousness. És akkor visszahozta ezt a vizet, odaadta az orvosnak, és ő megadatta Krishnának, és akkor ő azonnal magához tért. So this way Krishna was showing who is the most chaste. És így Krishna bebizonyította, hogy ki a leghűségesebb. And sometimes the mundane moralists, they think, that by chastity or by accepting vows one can please the Supreme Personality of Godhead. Néha a világi moralisták azt gondolják, hogy hűséggel vagy fogadalmakkal elégedetté lehet tenni az Istenség legfelsőbb személyiségét. But we can understand that from this pastime that real chastity means to be prepared to do anything to please Krishna. De meg tudjuk érteni ebből a keftelésből, hogy a valódi hűség azt jelenti, hogy készen állni, hogy mindent megtegyünk Krishnának. Even if it means disobeying the laws and the rules of the scripture and the prohibitions of the scriptures. Még akkor is, hogyha ez azt jelenti, hogy nem engedelmeskedünk a szentírások szabályainak. Even if it means losing the respect or the prestige by the village people. Vagy még akkor is, hogyha a falusi emberek előtt elveszítjük a tiszteletünket. The gopis, headed by Srimati Radharani, they are the manifestation of this pleasure potency of the Lord, and they are the ones who give the Lord the greatest pleasure. A gopik Srimati Radharani megnyilvánulásai, ennek az örömpotenciálnak megnyilvánulásai, és ők adják a legtöbb boldogságot In Krishnának. Chaitanya Charitamrita it is said that actually one may offer very, very great prayers to please the Supreme Personality of Godhead. Chaitanya Charitamritában azzal, hogy nagy védikus imákat is ajánlatunk, hogy elégedetté tegyük az Istenség legfelsőbb személyiségét. And even though these prayers of the Vedas are being offered with devotion, the Lord's mind is immediately taken away from such prayers by being chastised by the gopis. És még hogyha valaki nagy odaadással is ajánlja fel ezeket az imákat, az Úrnak az emléjét azonnal elrabolja az, hogyha amikor a gópik szídják. And it's described how the cowherd boys, they say to Krishna, what kind of big man do you think you are? Don't you know that you and I are equal? És leírja, hogy a tehénpásztorfiúk azt mondják Krishnának, hogy milyen nagy embernek gondolod magad, nem tudod, hogy egyenlőek vagy. The cowherd boys, they can jump on the back of Krishna and not be afraid. There'll be no fear whatsoever jumping on Krishna's back. A tehénpásztorfiúk ráugranak Krishna hátára, és semmiféle félelmet nem éreznek. Because their love is spontaneous. Mert a szeretet is spontán. And Mother Yasoda, she also has this spontaneous love for her son, Krishna. És Jasodamamának is van az a spontán szeretete a fia Krishna iránt. Dayam Sukapo Bhagavan Dehinam Gopika Sutta. Krishna, the Supreme Personality of Godhead, can be approached only by those who engage in spontaneous devotional service to Him. Krishna az Istenség legfelsőbb személyisége csak azok által
közelíthető meg, akik spontán odadó szolgálatot végeznek. What is the symptom of this spontaneous devotional service? Mi a szimptomája ennek a spontán odadó The szolgálatnak? symptom of the spontaneous devotional service is that one is only thinking of Krishna's pleasure. Az a szimptomája, hogy csak Krishna örömére gondolunk. Of course, one cannot imitate. Persze ezt nem lehet imitálni. Try to imitate one in the position of spontaneous devotional service is like trying to imitate Lord Shiva by drinking an ocean of poison. Hogyha próbáljuk annak a helyzetét utánozni, aki spontán odadó szolgálatot végez, az olyan, mint hogyha az Úr Shivát próbálnánk utánozni, aki kiissza a méreg utcán. Therefore it is described in the Srimad Bhagavatam that the great controllers of the universe who offer prayers to the Lord, they cannot, although they are very powerful, they cannot imitate one should not imitate the powerful controllers of the Lord. Simán Bhagavatamban ezért le van írva, hogy nem szabad utánozni az Úr által felhatalmazott nagy irányítókat. Similarly, one cannot imitate Lord Shiva and drink a whole ocean of poison and hold it in his throat. I think that one will not be affected by it. És az Úr Shivát sem utánozhatunk, aki megévette egy nagy méreg óceánt, és a torkában tartotta. És azt gondoljuk, hogy ez nem fog ránk hatni. Similarly, one cannot imitate those who engaged in ecstatic, loving devotional service to the Supreme Lord, spontaneous love. Ugyanúgy nem imitálhatjuk azokat, akik spontán odadó szolgálatot végeznek, és extatikus odaadásban vannak előbb. Only those Mahatmas, as Prabhupada quotes in the verse, Mahatmanastamam Parta, Dhaiva Prakriti Mashita. Those who are actually great souls who are fully absorbed in Krishna consciousness, and they are always under the protection of the Dhaiva Prakriti, the Lord's Yogamaya, internal potency. És csak a nagy mahátnak, akik mindig a belső energia védelme alatt állnak, ők tudják ezt megtenni. Those who are under the protection of the Lord's Dhaiva Prakriti, internal potency, they are always protected by the Lord. Akik az Úr belső potenciájának a védelme alatt állnak, azokat mindig megvédi az Úr. This is Krishna says, Daiviyeshu Gunamai Mamamai Virataya. He says that the three modes of material nature is very difficult to overcome, but anyone who surrenders unto me can easily cross beyond it. Krishna azt mondja, hogy az anyagi természet három kötő erejét nagyon nehéz lenyőzni, de az, aki meghondol előttem, az könnyen túllép rajta. If one tries to overcome the influence of the three modes of material nature by one's own efforts, it is impossible. Ha valaki a saját erejéből próbálja a három kötő erőt legyőzni, ez lehetetlen. But Krishna, who is the controller of the three modes of material nature, he can sell material energy, leave him alone. De Krishna, aki a három kötőerőnek az irányítója, megmondhatja az anyagi energiának, hogy hagyd békén ezt. Anyone who surrenders to me can easily cross beyond the three modes of material nature. Az, aki meghódol előttem, az könnyen túl tud lépni a három kötőerőt. Prabhupada would oftentimes quote the verse, Devarshi Bhutaptaninam Pratinam Namkinkaro Kayamanicha Rajan. That anyone who is completely surrendered to Krishna, he is no longer obliged to anyone, not the sages, not the forefathers, not the demigods, not humanity, or people in general. Siva Prabhupada gyakran idézte ezt a verset, hogy az, aki teljesen meghódolt Krishna előtt, az nincs lekötelezve se a félisteneknek, se az ősatyáknak, se az emberiségnek. Anyone who has completely surrendered themselves to the Lord, he is transcendental to the three modes of material nature, and he is not required to follow the prescribed rules or injunctions of the scriptures. És az, aki teljesen meghódolt a felsőbb előtt, az transzendentálisan három kötőerőhöz képest, és nem kötelező számára követni a szentírások előírását. Although not required, still while in the material world, one will perform them for the sake of teaching others who are not liberated souls. Bár nem kötelező, de az, aki az anyagi világban van, az mégis végezni fogja azért, hogy másokat tanítson. But they are not bound by them. De őket ez nem köti le. So this way we understand that this spontaneous devotional service, which ultimately pleases the Lord in the highest way. Így megérthetjük, hogy a spontán odadó szolgálat az, ami a legmagasabb szinten elégedetté teszi az Urat. And the gopis, they are the highest emblem of those who engage in spontaneous devotional service because they're always absorbed in thoughts of Krishna. És a gópik a legmagasabb példája azoknak, akik spontán odadó szolgálatot végeznek, mert állandóan elmerülnek a Krishnával kapcsolatos gondolatokban. So as we said, that Radharani, she is the full embodiment
of that pleasure potency, Adi Shakti potency of the Supreme Lord. Ahogy mondtuk, hogy Radharani a teljes megszemélyesülése az Úr Adi Shakti potenciájának. Srila Bhaktisiddhanta has explained that Krishna, that how the energies of the Lord are simultaneously one and different from the Supreme Lord. Srila Bhaktisiddhanta elmagyarázta, hogy a legfelsőbb energiái egy idejében azonosak vele és különböznek is tőle. And we know the verse in the Chaitanya Charitamrita by Sri Damodar where it ultimately says where Radha and Krishna are one in their identity. És a Chaitanya Charitamritából ismerik ezt a verset, ahol Svarupnamalár Goswami elmagyarázza, hogy Radha és Krishna végső soron egy az azonosságában. The loving affairs of Radha and Krishna, they are the eternal manifestations of the internal potency of the Supreme Personality of Godhead. Radha és Krishna szerelmi kapcsolata az Úr belső potenciájának az örök megnyilvánulása. And although they are one, they have separated themselves eternally, Radha and Krishna. És bár egyek, mégis örökre szétválasztották magukat. So Srila Bhaktisiddhanta says that while Sri Krishna is Purna Shaktiman, he's the self-perfect original enjoyer of all universal power and pleasure. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati azt mondja, hogy bár Krishna, ő a Purna Shaktiman, ő minden energiának az élvezője és irányítója. Radharani, she is Purna Shakti. She is the unlimited power and the universal pleasure potency itself. Radharani, ő pedig a Purna Shakti, a végtelen hatalom és univerzális örökpotencia. While Krishna is omnipotent, she is omnipotence. Krishna ő mindenható, és Radharani pedig minden energia. While he is the subject, she is his object. Ő a tárgy, ő az alany, és Radharani a tárgy. While he is beautiful, she is beauty. Krishna szép, de Radharani a szépség. While he is supreme ecstatic pleasure, she is the pleasure potency. Ő a legfelsőbb extatikus boldogság, de Radharani az öröm potenciál. And the unlimited relisher of that pleasure. És ő ennek az örömnek a határtalan élvezője. While he is the supreme enjoyer, she is the enjoyment potency and the supreme enjoyed. Ő a legfelsőbb élvező, Srimati Radharani pedig az élvezet legfelsőbb tárgya. While he is supremely worshipable, she is the principle of all worship. Még ő a legimádandóbb, Srimati Radharani minden imádatnak az elve. And the supreme worshipper. És a legfelsőbb imádó. While he is supremely lovable, Még ő a legszeretetre méltó, she is the supreme love and lover. ő a legfelsőbb szerelem és szerető. While he is the supreme object of devotion, Tehát Krishna az odaadás legmagasabb tárgya, she is the principle of devotion Radharani pedig az odaadás elve. and the supreme relisher of that devotional ecstasy. Ennek az odaadó extázisnak a legfelsőbb élvezője. In this way, by her unlimited attributes, she is known as his separate, second self. És így a végtelen tulajdonságai által különálló második önmagaként ismert. And the only sustaining counterpart that ever vitalizes the ecstatic love dalliance of the Adi-purusha Govinda. És ő az az egyetlen ellenpárja Krishnának, aki az ő legfelsőbb szerelmét felébreszti. So here it's just described that it is Krishna's separate self, Radharani. Radharani Krishna második önmagúja. She is the personification of his Ladini Shakti, pleasure potency. Tehát Radharani Krishna Ladini Shaktijának örök potenciájának a megszemélyesülése. Just as Krishna is eternal, Radharani is also eternal. Ahogy Krishna örök, Radharani is örök. And it is described by Jagannatha Pandit in the Prema Bhavarta that one should never think who came first. És Jagannatha Pandit azt mondja Prema Bhavartában, hogy nem szabad gondolkozni azon, hogy ki lett először. Just as Krishna is always is eternal, has no beginning, Radharani also, she has no beginning. Ugyanúgy, hogy Krishna örök és nincs kezdete, Radharani is örök és nincs kezdete. And he also explains that
when Krishna and Radharani unite and to become Lord Chaitanya, still one should not think that who came first, Radha and Krishna or Lord Chaitanya. És Krishna és Radharani is egyesültek, mint Úr Chaitanya, de azt sem szabad gondolni, hogy ki volt először Radha Krishna vagy Úr Chaitanya. They are all beginning this, and one cannot impose his conception of time on the eternal pastimes of the Supreme Lord. Mindannyian kezdet nélküliek, és az időről alkotott felfogásokat nem vetíthetjük ki a legfelsőbb Úr efteléseire. Because in the eternal pastimes of the Lord, there is ever presence. Mert az Úr örök efteléseiben örökké jelen van minden. So although sometimes we use the word when Krishna became united with Radharani and became Lord Chaitanya, we cannot really apply it. Néha ezt a kifejezést használjuk, hogy amikor Krishna és Radharani egyesültek, és Úr Chaitanya lett belőlük, de ezt igazából nem lehet használni. Or when Krishna and Radharani became manifested as two. Vagy mikor lett Krishna és Radharani kettő. Jagadananda Pandit explains that as soon as we try to impose the principles of this material world on the transcendental transcendence, it will not be possible for us to conceive. És Jagadananda Pandit azt mondja, hogy amint ezeket az elveket akarjuk a transzcendenciára alkalmazni, akkor az nem fog működni, nem tudjuk felfogni. Therefore it is said that one should not try to approach transcendental subject matter through mundane logic. Ezért azt mondják, hogy a transzcendentális témákat nem szabad világi logikával megközelíteni. One can only understand when the Lord reveals himself. Csak azt érthetjük meg, ahogyan az Úr, amit az Úr megnyilvánít nekünk. When the Supreme Lord reveals, then one can actually see that how he is eternal and Radharani is eternal. És amit az legfelsőbb Úr megnyilvánít, azt akkor az alapján láthatjuk, hogy hogyan örök ő is, hogyan örök Radharani. So it is also described about the nature of Srimati Radharani. It is described about her appearance. Of course, today is her appearance. És a Srimati Radharani természetét is leírja a sásztra, hogy a megjelenéséről is szól, ma van a megjelenési napja. And we know that Srimati Radharani appeared. She was found by King Vishubhanu within the world of a lotus. És tudjuk, hogy Radharani úgy jelent meg, hogy Vishnu király egy lótusz virágban találta. King Vishubhanu and was very anxious to have a child. Vishnu király nagyon akart egy gyereket. And he went down to the Yamuna River, and in the presence of the Yamuna, he saw this all effulgent light that was coming from the Yamuna. És lement a Yamuna folyóhoz, és látta, hogy mindenhol ragyogott a fény. And there in the world of a lotus, he found this very beautiful young girl, but she was blind, she could not see. És akkor talált egy nagyon szép fiatal lányt az egyik lótusz virágban, de ez a lány ez vak volt, nem látott. In this pastime we can understand that Radharani was showing that she came to this world only to see Krishna alone. És ebben a kettelésben láthatjuk, hogy Radharani azt mutatja, hogy ő csak azért jött ebben a világban, hogy Krishnát lássa. King Vishubhanu brought this young girl home and accepted her as his daughter. És Vishnu király hazavitte ezt a kislányt, elfogadta a lányokit. And when Nanda and Yashoda heard that Vishubhanu had a daughter, they were very close with King Vishubhanu. They wanted to come and to congratulate him for having a daughter. És amikor Yashoda hallott, hogy Vishnu királynak volt egy lánya, mivel közeli kapcsolatban voltak, ezért el akart jönni, hogy gratuláljon neki. So they went together with their young son Krishna to the home of King Vishubhanu. Fiatal fiúkkal Krishnával együtt mentek Vishnu királynak az otthonába. And while they were talking among themselves, Krishna, he walked over to the cradle where Radharani was lying, and her eyes were closed. She could not see. És amikor miközben beszélgettek, Krishna oda mászott a bölcsőhöz, ahol Radharani feküdt. And as soon as Krishna looked into the cradle, Radharani's eyes opened, and immediately she saw, the first thing she saw was Krishna's beautiful form. És amint Krishna belenézett a bölcsőbe, Radharani azonnal kinyitotta a szemét, és az első dolog, amit látott, az Krishna gyönyörű formája volt. So this is how Radharani appeared from the world of a lotus. Így jelent meg Radharani egy lótusz virágból. Of course, there is a whole story also, which is in Lalita Madhava, how Radharani was carried by Putana. And
she was dropped by Pujana. De a Lalita Madhavában van egy egész történet, ami azt mondja, hogy Radharánit elragolt Putana, és ő dobta oda. But that's another whole story. De ez egy másik hosszú történet. But this is explaining how Radharani first appeared as a daughter of King Vishwabhanu. És akkor így van elmagyarázva, hogy hogyan jelent meg Radharani Vishwabhanu királylányaként. So this is the description of Radharani's appearance in this world. Ez Radharani megjelenésének a leírásában a világ. Radharani appeared in this world to display the perfect symptoms of love for Krishna. Radharani azért jelent meg ebben a világban, hogy a Krishna iránti szeretet tökéletes szimptomait kinyilvánítsa. And as we know, also Krishna decided to appear again. At this time he appeared with the complexion and the sentiment of Radharani in the form of Chaitanya Mahaprabhu. És tudjuk, hogy Krishna eldöntötte, hogy újra megjelenik, de ez alkalommal Radharani testszínében és érzelmeivel ellátva, mint Chaitanya Mahaprabhu. Just as Krishna and Radharani are eternally separated, have separate identities, they have also combined in the form of Sri Chaitanya Mahaprabhu, who has accepted the complexion and the sentiments of Srimati Radharani. És ahogy Krishna és Radharani örökké különállóként léteznek, hogy egyesültek is, és ebben a formában léteznek, mint Sri Chaitanya Mahaprabhu, aki elfogadta Radharani testszínét és érzelmeit. It is said that in the Bhagavad Gita, the verse where Krishna says, Sarvadama Purita Jamamitam Saranam Vraja, that Krishna came and told everyone, just abandon all varieties of religion and surrender unto me, and I will give you all protection. Mikor Krishna mondja Bhagavad Gita, hogy add fel a vallás minden változatát, és old meg egyedül előttem, és minden védelmet megadok nekem. And when Krishna appeared, he came to teach that. He came to teach it in a theoretical way. És amikor Krishna megjelent, akkor ezt így elméletileg akarta tanítani. So he decided he would come once again, but this time he would teach by his example. Úgy döntött, hogy eljön újra, de most a példájával tanít meg. Srila Prabhupada would oftentimes say that example is more important than precept. Srila Prabhupada gyakran azt mondta, hogy a példa az fontosabb, mint a tanítás. So although Sri Chaitanya Mahaprabhu is Krishna himself, he has come with the sentiment and the complexion of Srimati Radharani. He's come to teach by his example. Manmana Bhavamad Bhakto Mangaji Manamaskaru. És bár Sri Chaitanya Mahaprabhu saját maga Krishna, de a saját példájával jött tanítani. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, in his commentary in the Bhagavad Gita, he says that this verse, Manmana Bhavamad Bhakto Mangaji Manamaskaru, appears in Bhagavad Gita. És Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja a kommentárjában, hogy ez a vers, ami megjelenik a Bhagavad Gitában. Just before the verse, Sarvadhamma Purintyajya, Mamikam Sharanam Vraja. Sarvadharmán Parityaja vers előtt. Why does it appear that way? Miért ott jelenik meg? Manmana Bhagavan Bhakto Manjaji Mamnamaskaru means to always think of Krishna, always worship Krishna, always offer one's love, obeisances to Krishna. És azt mondja ez a vers, hogy mindig gondolj Krishnára, imád őt, légy a bakta és ajánl a oldalatodat neki. All those characteristics of surrender that Krishna was speaking about were manifested in that verse, Manmana Bhagavan Bhakto. A meghódolásnak az összes tulajdonságát ez a vers tartalmazza. So Krishna desired to appear once again to teach by his example. Krishna arra vágyott, hogy még egyszer megjelenjen, hogy a példájával tanítson. And therefore he appeared as Sri Chaitanya Mahaprabhu, who was always feeling the feelings of separation from Krishna. Ezért megjelent, mint Sri Chaitanya Mahaprabhu, hogy mindig érezze a Krishnától való elkülönülés érzését. These feelings of separation of Krishna are the highest ecstasy of Krishna consciousness. Krishnától való elkülönülés érzése az a Krishna tudat legmagasabb extázisát fejezi. And the gopis such as Srimati Radharani herself, she's also always feeling these feelings of separation. És a gópik, mint Srimati Radharani saját maga, ők is mindig érzik el az elkülönülést. Even when they're together, she is in anxiety that he will leave. Még amikor együtt vannak, akkor is aggódik, hogy mi lesz, hogyha elmegyek. Even when they're meeting together in the forest, they're always in anxiety. Maybe somebody will catch us and will see us here in the forest. Még amikor az erdőben találkoznak, akkor is mindig azon aggódnak, hogy hát valaki lát minket. So they're always feeling these feelings of separation.
az elkülönülés érzéseit élik. And these feelings of separation are the highest ecstasy. And Lord Chaitanya came to display this ecstasy in the mood of Srimati Radharani. És az elkülönülés érzése a legmagasabb extátis, és az Úr Chaitanya eljött Srimati Radharani formájában, hangulatában, hogy ezt bemutassa. And just as we explained last time on Janmashtami, how the devotees, they feel separation from Krishna, Krishna, he also feels separation from his devotees. Múltkor Janmashtami magyarázta, hogy a bakták elkülönülést éreznek Krishnától, de Krishna is érez elkülönülést a baktáit. Just like one time Krishna was in the pasturing grounds with his cowherd boyfriends, and he told Subal, I am missing Radharani, I must see her immediately right away. És egyszerre Krishna a tejpásztor fiúkkal kim volt a legelőn, és azt mondta Subálnak, hogy hiányzik Radharani, azonnal látnod kell. And he's saying, I'm feeling such great separation, I cannot wait, she must come right now, right at this very minute. Please go get her and bring her here. És azt mondta, hogy annyira erős elkülönülést érzek, hogy azonnal találkoznom kell vele, úgyhogy menjen és hozd ide. Subal was saying, it's broad daylight, how am I going to bring Radharani here? És akkor Subal mondja, hogy de hát fényes nappal van, hogy fogom idehozni Radharani? Certainly somebody will see. Biztos, hogy valaki észreveszi. Krishna said, I will not be able to live a moment longer unless Radharani comes. Please go find some means to bring her here, to relieve my separation. Krishna mondta, hogy nem tudok egy percig se tovább élni, hogyha nem láthatom őt, úgyhogy valahogy hozd el, találd ki. So Subal, he was friends of the family of Radharani. És He was friends of Radharani's family. Subal Radharani családjának volt a barátja. Abhimanyu and Jatila. Abhimanyu, az és Jatila, az Kutilához küldte. So Subal was thinking, how am I going to possibly bring Radharani to Krishna by daylight? És akkor gondolkozott, hogyan fogom világos nappal elhozni Radharani. So he went in and he said to he approached Radharani and said that Krishna immediately he will die. He must see you right now. And Radharani said, what can I do? How can I leave? I will certainly I'll be seen if I leave the house. És oda ment Radharanihoz, és mondta neki, hogy Krishna azonnal akar látni, mert nem bírja ki az elkülönülést. De akkor Radharani mondta, hogy tehát hogyan tudok elmenni, biztos valaki észre fog menni. So Subal, he had very beautiful features, just very similar to Srimati Radharani's features. Subal nagyon hasonlít a Srimati Radharanira. So Subal suggested, why don't we exchange clothes? És akkor azt találták ki, hogy cseréljük ki a ruhákat. I will give you my clothes and I'll take yours clothes and I will stay here. Én adom neked a ruhámat, de te pedig adod a tiédet, és itt maradok helyette. So Subal, he took Radharani's clothes and put them on his body, and Srimati Radharani, she took Subal's cowherd boy dress, and put that on her body. És akkor Subal felvette Radharani ruháját, és odaadta a saját ruháját, és azt pedig Radharani felvette. And while she was leaving the house, everyone was watching. Subal, what are you doing here? És miközben nem volt otthonra, akkor mindenki nézte, hé Subal, te mit csinálsz itt? Why have you come to the house? Miért jöttél haza? And Radharani, who was dressed as Subal, they were thinking it was Subal. She was carrying in her arms one calf. And she's saying that the cow was mooing, she was missing her young calf, and I'm bringing the calf back into the forest to bring to Krishna. I bring to the mother cow, excuse me. És Radharani, aki Subalnak volt öltözve, pedig egy borját tartott az ölében, és akkor mondta, hogy hát nagyon hiányzott a borja az anyukájának, és most elviszem, hogy láthassa. So Radharani, she was carrying the cow to cover herself so that she would not be recognized. Így vitte a borját maga előtt, hogy ne vegyék észre, hogy nem Subal az. And then she entered, and she had some hint where Krishna was at that time in the forest, and she went there to go and to see him. És akkor valahogy tudta, hogy hol van Krishna az erdőben, és oda ment. And when Krishna saw Subal, he said, Subal, what have you done? You've come back without Radharani. És amikor Krishna látta Subalt, akkor mondta, hogy Subal, te mit csináltál? Visszajöttél Radharani nélkül. How will I live? I cannot live. I must have Srimati Radharani now. Krishna was not recognizing. Ja, én hogy fogok én életben maradni, azonnal kell találkoznom Srimati Radharanival, nem ismerte fel. So Radharani was saying in the dress of Subal, well, if you like, I can go and get Chandravali, maybe she'll bring you some money. És akkor Radharani, aki Subal helyében volt, akkor mondta, hogy de
lehet, hogy el tudom neked hozni rá Chandrával itt, és akkor talán megnyugsz. Krishna says, no, one who has thirst for milk cannot be satisfied by curd. Krishna azt mondta, hogy ha valaki tejet akar inni, akkor nem ő neki jó. So Radharani then she immediately opened her arms and embraced Krishna. Oh, you cannot recognize me? És Radharani azonnal szétette a karjait, átölette Krishnát, és mondta, hogy nem ismersz meg. Immediately Krishna's separation from Radharani was specified. He was there as Radharani came in her presence, in his presence. És azonnal Krishnának ez az elkülönülése megszűnt, amikor Radharani jelen volt közelében. So in this way they have to undergo so many difficulties to meet during the day and during the night. És olyan sok nehézségen kell keresztül menniük, hogy nappal vagy éjszaka találkozzanak. And Yogamaya, the internal potency of the Lord, is making so many different arrangements for Radha and Krishna to meet. És Yogamaya az Úr belső potenciálja olyan sok elrendezést tesz, hogy Radha és Krishna találkozik. One should never think that yoga, one who is under the influence of the Lord's Yogamaya potency is subject to the rules and regulations of scriptures. Soha nem szabad azt gondolnom, hogy ha valaki Yogamaya hatása alatt van, akkor ő valában rendelne a Szentírások szabályai. These great souls are engaged in ecstatic, spontaneous, loving devotional service. Ezek a nagy lelkek extatikus, spontán, szeretőadó szolgálatot végeznek. So just as we said that the Lord and His devotees, Lord Chaitanya appeared to show one who is always absorbed in thought of Krishna and feeling separation from Krishna. Ahogy mondtuk, hogy az Úr Chaitanya azért jelent meg, hogy bemutassa, hogy milyen az, amikor valaki mindig el van merülve a Krishnára szóló gondolatokban és az elkülönülésben. And it describes that there are 4 different types of separation of Krishna. És leírja, hogy 4 féle elkülönülés létezik. The first type of separation is called purvarag. Az első tudjuk, hogy purvarága. Purvarag means that one has heard about Krishna or seen a picture of Krishna or knows or has seen him from a distance but has not yet met Krishna. A purvarága azt jelenti, hogy valaki hallott Krishnáról, vagy látott egy képet róla, vagy látta őt messziről, de még nem találkozott vele. This type of feeling of separation from Krishna can only be experienced. We can only experience this type of separation because we have not yet seen Krishna. Mi csak ezt a fajta elkülönülést tudjuk tapasztalni, mert mi még nem láttuk Krishnát. When we describe the other types of separation of Krishna, we should not think in any way that it is possible for us to experience these types of separation. És amikor a többi fajtát leírjuk, akkor nem szabad azt gondolnunk, hogy azt is valahogy át tudjuk élni. But those who feel separation in purvarag, they are thinking that they have not yet met Krishna, but in anticipation, they are very anxious to meet him and to see him. Akik a purvarágát tapasztalják, azt gondolják, hogy hát még nem találkoztunk Krishnával, de már nagyon várom. Just like Srimati Radharani, she was shown this picture of Krishna, and she was seeing how beautiful this Krishna is. And she was so very anxious to meet. And then she was told that why don't you go up and stand up in the tower, and you could see him go up to the pasturing grounds with the cowboy boyfriends as they were going off into the forest to graze the cows in the forest. És amikor Srimati Radharáninak mutattak egy képet Krishnáról, akkor mondta, hogy hát milyen szép, szeretnék találkozni vele. És mondták, hogy miért nem mész fel a toronyba, akkor láthatod, hogy megy ki a tehénpásztor fiúkkal és a tehénekkel a legelőre. But the nature of this purvarag, that even though one thinks that one has not yet met Krishna, even when one meets Krishna, every time he meets Krishna, it is ever fresh as if it is the first time we're meeting Krishna. Ennek a purvarágának az a természete, hogy mindig, amikor találkozunk Krishnával, akkor mindig úgy érezzük, mintha az lenne az első alkalom. Srila Prabhupada was explaining in this purport that we were reading that he was talking about the nature of separation of Krishna. Srila Prabhupada ebben a magyarázatban beszél a Krishnától való elkülönülés természetét. He says the acts of Yogamaya make it possible for the Lord and the gopis in loving ecstasy to sometimes meet and sometimes separate. Azt mondja, hogy Yogamájának a hatása lehetővé teszi az Úr és a gopik számára, hogy szerető extázisokban néha találkozzanak, néha pedig elváljanak. So sometimes the devotees are feeling the separation and then they're meeting with Krishna. Néha a bakták tapasztalják az elkülönülést, néha pedig találkoznak Krishnával valami. So the first type of separation is this purvarag, and the second type of it is called man, or anger. Az első fajtája az elkülönülésnek a purvarág, a második pedig a mán, vagyis a düh. Just like sometimes Srimati Radharani, she will become angry with Krishna, and when she becomes angry with Krishna, there is some
there is some separation, feelings of separation. Mint ahogy Srimati Radharani, mikor mérges lesz Krishnára, akkor az elkülönülésnek az érzéseit tapasztalja. Krishna, sometimes he has to come before Radharani and plead with her, please allow me to be with you. Krishnának néha oda kell mennie Radharanihoz, és könyörögni neki, hogy kérlek, hadd lehessek vele. He petitions her in various ways because he's trying to break that anger. Különböző módokon próbálhatni rá, hogy One time megtörje a dühét. he even took his flute and placed it before Radharani's lotus feet. And he also went to touch Radharani's feet in order to relieve that anger that was there in Radharani. És egy alkalommal a fuvolát oda tette Radharani lótuszlábához, és a lábát megérintette, hogy a dühét lecsökkentse. So this is another type of separation, which is called man, the separation and anger. Ez a második fajta elkülönülés, az nem egy mán. Another type of separation is called prema vaichitya. És még egy fajtát úgyneveznek, hogy prema vaichitya. Prema vaichitya means that they're together, but they're feeling separation. Ez azt jelenti, hogy együtt vannak, de elkülönülést éreznek. And this is very wonderfully. So there are so many different examples of prema vaichitya. Erre a prema vaichityára sok különböző példa. Just like the example when Krishna was sitting with Radharani, and there was a bee that entered into the place that was buzzing around Krishna and Radharani. Mikor Krishna Radharanival együtt ült, és akkor egy mélyecske odajött, és ott mögött. And Krishna wanted to get rid of the bee, and had I think it was Madhavangal, wasn't it? He chased the bee out of the kunja. És akkor Krishna azt akarta, hogy zavarják el a mélyecskét, és Madhavangal zavarta ki. Madhavangal chased the bee out of the kunja. He came back and he said that Madhu is gone. És amikor Madhavangal kizavarta a mélyet, akkor visszajött és mondta, hogy Madhu elment. Radharani was staying there, sitting there, looking at Krishna, and she was thinking that she couldn't see Krishna. That Krishna she was so absorbed in ecstasy, she thought that Krishna was gone, even though she was sitting right next to him. És Radharani ott ült, és Krishnát nézte, de ennek a hatására már nem látta Krishnát, és elmerült az elkülönülésben, és azt gondolta, hogy nincs. So this is an example of prema vaichitya. They're present, but feeling separation. Ez a prema vaichityának a példája, hogy együtt vannak, de elkülönülést érezni. And there's also a very nice description of this that is given in the Lalita Madhava. Lalita Madhavában van egy szép leírás erről. The Lalita Madhava is described in when Krishna, when he was taken out of Vrindavan by Akrura in the chariot, and all the gopis, they went into feelings of separation. Szóval amikor Akrura vitte ki Krishnát Vrindavanból, akkor a gópik érezték az elkülönülést tőle. Fourth type of separation is called pravas. A negyedik fajta elkülönülést úgy nevezik, hogy pravász. There's two types of pravas. One is when Krishna is going for a short time, and another one is Krishna is leaving for a long time. Az egyik fajta pravas. Pravász, amikor rövid időre megy el Krishna, és a másik, amikor hosszú időre. Just like sometimes Krishna goes out into the forest, into the pasturing grounds with his cowherd boyfriends. He's going for a short time into the pasturing grounds. Mother Jasoda, she's standing there like a picture, waiting, watching Krishna as he's leaving, as he's going out with his cowherd boyfriends. És a Krishna tehénpásztor fiúkkal kimegy a legelőre, akkor Jasoda mama úgy áll ott megdervedve, mint hogyha egy festmény lenne, és nézi Krishnát. Just like it's described when Krishna gathers together out in front of his house with all his cowherd boyfriends to go out to the pasturing grounds with their calves. Amikor Krishna összegyűlik a tehénpásztor fiúkkal, találkozik a házuk előtt, és vigyék ki a módékat. In the Adi-lila Bhagavatamrita it is described how Mother Jasoda, she finds so many different excuses to not let Krishna go to the forest. A Adi-lila Bhagavatamritában le van írva, hogy Jasoda nagyon sok kifogást talál, hogy miért nem induljon még Krishna az erdőben. Because even to not see Krishna for a moment is intense grief and separation for her. Mert még hogyha csak egy pillanatig nem látja Krishnát, az is már nagy elkülönülést eredményez. So she comes and she gives Krishna something to eat. And he says, "Here, Krishna, take this fruit." Eljön és ad valamit Krishnának enni, vagy itt van Krishna, edd meg ezt a gyümölcsöt. And then she walks back and she turns her head and she looks at Krishna again and she just thinks, well, it's another reason she has to go and to keep Krishna from leaving. És akkor utána elindul Krishna, de ő meg ránéz, és akkor gondolja, hogy hát valami másokat ki kell találni, hogy ne induljon el. So she goes and she gives Krishna some pan to eat. És
akkor neki vételt, hogy azt tegye. And then she returns a little bit and walks back towards the house, and she turns her neck and looks at Krishna, and then she decides that Krishna's clothes need to be adjusted properly. És akkor elindul vissza a házába, de utána ránéz Krishnára, és még gondolja, hogy meg kell igazítani a ruháját. So since she goes back over to Krishna, she starts adjusting his cloth to make sure that he looks nice before leaving for the forest. És utána oda megy Krishnához, és megigazítja a ruháját, hogy szépen nézzen ki, mielőtt elindul az erdő. And then she starts walking back to the house, and she turns around, and this time she thinks, I better tell Krishna's friends. Every time Krishna goes into the forest, he always gets into some kind of trouble. I better tell them that they should stand by him closely and protect him. És utána, amikor megint elindul a ház felé, akkor rájön, hogy hát meg kéne mondani Krishna barátainak, hogy figyeljenek oda Krishnára, mert mindig valami baj történik oda az erdőbe, és álljanak mindig mellette. So she goes back and stands in front of Krishna, and she talks to Balaram, you should stand in front of Krishna, Sridham and others, you should stand by his side, and you should watch to make sure that nothing happens to Krishna, because it seems that every time he comes back from the forest, he's coming back with all these scratches all over his body. És utána oda megy a csókákhoz, és akkor mondja Balaramnak, hogy állj mindig Krishna előtt, a többieknek mondja, hogy álljatok mellette, és vigyázzatok rá, mert mindig, amikor elmegy veletek az erdőbe, utána visszajön, és tele van karcolásokkal a teste. And then she turns again as if to leave to go back to the house, and finally Krishna approaches Mother Yasoda, and he gets down and touches her feet and says, Mom, please, go home. És akkor végül, amikor mindez megtörtént, akkor Krishna oda megy hozzá, és megérinti a lábát, és arra és mondja, hogy kérlek, anyu, menj haza. All my friends are waiting for me. They want to go. We want to go to the pasturing ground, to go to the forest. Please let us go. Itt van az összes barátom, és elvárják, akarok menni az erdőbe, hadd menjünk le. And it's described that Mother Yasoda, she accepts the request of Krishna, and she stands there motionless, just like a cow, crying, seeing, feeling separation from her calf. És akkor utána Yasoda megy beleegyezik, és ott áll mozdulatlanul, és sír, mint ahogy egy tehén, mikor elkülön és tér egy bórját. And when Krishna enters into the forest, she stands there just as if she's like a painted picture, motionless, not moving. És amíg Krishna eltűnik az erdőben, addig ott áll, mint egy ilyen fény, vagy egy festmény, mozdulatlanul. So this is separation, one feels when Krishna is going for a short time. But then there is the other type of separation when Krishna is going for a longer time. Ez az egyik fajta elkülönülés, amikor Krishna rövid időre megy el, de van egy másik fajta, amikor hosszabb időre megy. Just like when Krishna is going to Mathura to kill Kamsa, he tells all the gopis that he's coming back soon. Amikor Krishna elmegy Mathurába, hogy megölje Kamsát, és mondja a gópiknak, hogy nem sokára visszajön. So in this particular description of Lita Madhava, Guru, he came to take Krishna from Vrindavan and bring him to Mathura. És a Lalita Madhvában ez a leírás van, hogy Akrura eljött, hogy elvigye Mathurából Vrindavanba Krishna. And as we know, the gopis, they were feeling extreme fire of separation, watching Krishna leave. És akkor tudjuk, hogy a gópik nagyon erős elkülönülésnek a tüzét érezték, amikor Krishna elindult elment. Radharani, she began manifesting the symptoms of Udgurna, complete divine madness. Radharani az Udgurnának, az isteni őrületnek a szimptomait kezdte el. And she began speaking, called Chitra Japa. She began speaking like a mad woman. És azt úgy hívják, hogy Chitra Japa, amikor úgy kezdett beszélni, mint egy őrült. She was feeling such intense separation from Krishna. Olyan erős elkülönést érzett Krishnától. And finally it got to the point that she could not tolerate it any longer. She decided to jump into the Yamuna to give up her body. És végül addig jutott, hogy nem bírta tovább, és úgy döntött, hogy beugrik a Yamunába, és feladja a testét. So in the third chapter of the Lita Madhava, I think it's the third, it describes, the third chapter, it describes how Radharani, she and Vishaka, they jump into the Yamuna River and they drown themselves in the Yamuna River. A Lalitának a harmadik fejezetében leírja, hogy Radharani és Vishaka beugranak a Yamunába és belefulladnak. Now the Yamuna River is the daughter of Suryadev. Yamuna folyó a Suryadevnek a lánya. And one of the servants of Suryadev is Satyajit. És Suryadevnek az egyik szolgája Satyajit. So Suryadev took Radharani and gave Radharani
to Satyajit, and then she entered into the body of Satyabhama, the daughter of King Satyajit. És Szúryadev odalatta Radharanit Satyajitnek, és utána Radharani behatott Satyabhámába Satyajit lányának a testében. And while she was there in Mathura, she was feeling great intense separation from Krishna. És miközben Mathurában volt, erős elkülönülést érzett Krishnától. And it was described that because she was feeling so much separation of Krishna, she requested Vishwakarma to build this place called Nava Vrindavan, which is a replica. We spoke about this last time, a replica of Vrindavan. És megkérte Vishwakarmát, mikor Mathurában volt, hogy építsen egy másolattat Vrindavanról. And in this place, Satyabhama could go, or Radharani would go, in the body of Satyabhama. She would go to this place, and she would regularly worship this deity that Vishwakarma had also made of Krishna. És onnan ment mindig rendszeresen Radharani Satyabhama testében, és imádta ezt a murtit, amelyiket Vishwakarma készítette Krishnára. So sometime Krishna also, while he was there in Dwarka, he would feel separation, and he would also go to this place, Nava Vrindavan. És Krishna is mikor Dvárakában volt, akkor ő is elkülönést érzett, ő is elment Nava Vrindavanba. We described last time on Janmashtami how he was taken there on the back of the Buddha. He and Balarama was taken to Nava Vrindavan. Beszéltünk arról, hogy őt és Balaramot Garuda hátán elvitték Nava Vrindavanba. But in this particular pastime, Krishna is going to Nava Vrindavan because he's feeling great separation from Srimati Radharani. És ebben a kettelésben Krishna azért megy el Nava Vrindavanba, mert nagy elkülönést érez Srimati Radharani. So Krishna is noticing that this girl is coming every day and she is worshipping this deity of Krishna. És Krishna észrevette, hogy itt van ez a lány, és minden nap jön és imádja Krishna murtiját. He said he went there together with Madhavangal. He said, "Oh look at this deity that is standing here, and look at this girl. She is coming every day. She is offering incense. She's offering argya, bhagya. She's everything. Every day she's offering, so feeling with tears in her eyes to this deity. I want to find out who she is." És Krishna mondja Madhavangalnak, hogy nézd meg ezt a murtit, és nézd meg ezt a lányt, minden nap idejön, és füstölökben jár, és madját, argját, és szépen imádja ezt a murtit, meg akarom tudni, hogy ki. So on this particular day, Krishna decided, let us take the deity and move it. And I will stand there in the form of the deity so that I can see who this girl is who is coming today to worship. És akkor egyik nap eldöntötték, hogy leveszik a murtit onnan, és Krishna beáll a helyére, és akkor majd megtudja, hogy ki ez a lány. So Satyabhama, she was coming and Krishna was saying, what is this? I feel like this is the embodiment. This girl that I'm seeing feels just like Radha. És akkor Krishna, mikor ott állt, akkor azt gondolta magában, jött Satyabhama, hogy mi az, amit érzek, ugyanolyan érzés, mint hogyha Radharani jönne. I'm feeling in her presence just like I am feeling in the presence of Radharani. Oh, Vishwakarma has done a very wonderful job here in Radha. És az ő jelenlétében úgy érzem magam, mint hogyha Radharani jelenlétében lennék, hogy Vishwakarma egy nagyon ügyesen dolgozott Nava Vrindavanban. And Satyabhama, she was looking at Krishna standing there. She says, "Oh, look at this deity. He looks so lifelike. Vishwakarma has done such a wonderful job in this Nava Vrindavan, just making a deity. It's so lifelike that it looks like my Krishna." És akkor Satyabhama pedig nézte, és akkor mondta, hogy nézzétek meg Vishwakarma milyen csodálatos murtit alkot, hogy teljesen olyan életű, mint Krishna. She began speaking to the deity of Krishna. She says, "Oh my dear Krishna, how are you faring? Is everything auspicious for you?" És akkor elkezdett beszélni a murtihoz, hogy kedves Krishna, hogy érzed magad, minden kedvező veled? And Krishna was thinking, only someone like my Radharani, but she's not here. She drowned in the Yamuna. How could I feel that what I am feeling right now? And then he answered, És akkor Krishna pedig azt mondja, hogy ugyanolyan, mint hogyha Radharani lenne, pedig ő belefoglalt a Yamunába. Mi az, amit én érzek? And he answered back to her, he said, yes, everything must be auspicious because I am feeling just like I am having Radharani in my presence. How could there be anything inauspicious? És akkor visszaválaszolt a murti, hogy igen, minden nagyon kedvező, mert úgy érzem, mint hogyha Radharani itt lenne jelenlétemben, akkor hogy lehetne bármi is kedvező. And then Krishna began crying because he was feeling
absence of Radharani. And tears were coming down his face. És Krishna elkezdett sírni, mert Radharani távollétét érezte. And Radharani, she was crying, and she was wiping the tears from Krishna's face. És Radharani sírt, és itt letörölte a könnyeket Krishna arcára. She was thinking, this is the deity, but such a lifelike deity created by Vishwakarma. She did not realize that it was És Krishna. meg azt gondolta, hogy hát ez milyen élethű ez a murti, amit Vishwakarma csinált, de nem érte rá, hogy ez Krishna volt. So this is prema vajchitya. Ez a prema vajchitya. In the presence of feeling separation. Hogy együtt vannak, de mégis elkülönülést éreznek. Krishna and Radharani were present together there in Nava Vrindavan, which was not different than the real Vrindavan, but they were feeling intense separation from one another. Krishna és Radharani ott voltak jelen Nava Vrindavanban, ami nem különbözik az igazi Vrindavantól, de elkülönülést éreztek egymást. So as we said, there are these four types of separation that are manifested, and Lord Chaitanya came to display when he appeared in this world. És ahogy mondtuk, négyféle elkülönülés van, ami így megnyilvánult, és az Úr Chaitanya azért jött, hogy ezeket megnyilvánítsa. He also displayed divine madness when he manifested his pastimes in Jagannath Puri. És az isteni őrületet is kimutatta, amikor Jagannath Puriban a kettelését bemutatta. But we know that the Lord came as Chaitanya Mahaprabhu to teach by his example how to always be absorbed in thoughts of Krishna in the mood of Srimati Radharani. És tudjuk, hogy az Úr Chaitanya azért jött, hogy a saját példájával tanítsa, hogy hogyan kell mindig elmerülni a Krishnáról szóló gondolatokban, mint a Srimati Radharani. So we cannot imitate these other types of separation. Az elkülönülésnek ezt a három fajtáját nem tudjuk utánozni. For us, we should simply hanker and follow the example that Lord Chaitanya taught by his own example, how to look for Krishna always in feelings of separation. Magunk részéről mindig azután kell sóvárogni, hogy hogyan láthatjuk Krishnát elkülönülésben. That is the mood that Lord Chaitanya taught. Ez a hangulat, amit az Úr Chaitanya tanított. And he appeared in the combined form of Radha Krishna, manifesting the sentiments and the complexion of Srimati Radharani all the way as Krishna himself. És Radha Krishna kombinált formájában jelent meg, hogy bemutassa Radharaninak az érzelmeit. So we can speak of Lord Chaitanya also on Srimati Radharani's appearance day. Így az Úr Chaitanyáról is beszélhetünk Srimati Radharani megjelenéséről. What was it that Shiva Maharaj came in to tell me just when you came back? You were giving me a realization about Radharani. Can you please share that with us? They'll say that later during class. Okay, then I can say it. But Shiva Maharaj was giving a very wonderful realization he was sharing with me. Shiva Maharaj nagyon csodálatos megvalósítás megosztott velem. It will certainly illustrate how we can speak about Lord Chaitanya and Radharani's appearance day. És az bizonyára megmutatja, hogy hogyan lehet beszélni az Úr Chaitanyáról Radharani megjelenése napján. So I thank you all very much for tolerating me for this time, my humble attempt to try to say something before all of you. Köszönöm szépen, hogy elviseltétek, hogy próbáltam itt valamit mondani előttetek. I'm always very humbled when I'm asked to speak in the presence of superior Vaishnavas. Mindig nagyon alázatosan tesz, mikor idősebb Vaishnavák jelenlétében kell beszélnem. And Shiva Maharaj twice now has put me in this situation where he has forced me to give class in his presence. És most ráadásul Shiva Maharaj saját jelenlétében kellett, hogy beszéljek. And that is the only reason why I'm sitting here today and even attempting to say anything about such a confidential subject matter as the topics of Srimati Radharani. És ez az egyetlen ok, ami miatt most itt ülök, és próbálok egy ilyen bizalmas témáról beszélni, mint Srimati Radharani. We should never be anxious to do anything except to follow the superior order of our superiors. Soha nem szabad magunknak lenni semmi másra, csak hogy az idősebbeknek az utasítását kövessük. Until we can come to the platform of spontaneous devotional service, and we're always subject to the order of our superiors. Amíg a spontán a szolgálat szintjén emelkedünk, mindig a feletteseknek az utasítása alatt kell cselekedni. So it is by his order which I have spoken to all of you today, and I kindly thank you for listening. Ezért az ő utasításában beszéltem most, és mindenkinek megköszönöm, hogy meghallgattak. Srimati Radharani ki, Shri Radhastami ki, Radhastami Mahamahotsav ki, Samavita Bhaktivinoda ki, Shri Radha Shyamasundar ki,